maradsz, aki voltál. Találkoztam veled, keserű vonás ajkam körül, mosollyá derült. Megragadtam kezeidet, s tekintetedbe olvadtam, mint hó, amidőn jő az enyhülés. Hajadban kapott a szellő, s tincséidet a napfénye befonta. Kérdeztelek, merre jártál? A te hangod, mint szimfónia, kacagva szólt mindenben, mindenhol ott vagyok. Lélegzetedben, nevetésben, a múltból s a jelenből bukkanok elő, mintha szédítő magasságból hullanánk alá, s félelmet ejtő ernyőként tárod felém. Suttogod, ne félj! Amott zöld levelekben, s fűnek zizegésében bújócskázom, hisz játszom. Szeretve ölelem az emberek szívét. Maradtam, ki voltam. Mosoly a könyvben. Megértés az érthetetlenségben. Kegyetlenségbe a kíméletesség. Bánatban az öröm. Hervadó virágban az ígéret, hogy holnap is lesz tavasz. Nem mentem, itt voltam, és maradok veletek. Megleltek másodpercekben, levegőben, magatokban, szépségben és igazságban. Ami voltam, az vagyok. Egy emlék, egy pillanat, elnémult szó, mely dalként zendül, s csendülő nyugalomként szusszanok. Szemeddel szólsz, indulok. Ne menj, kapok feléd, s megfogom lelkem jaj szavát. Szólsz, egy percet pihenek, s érzitek, itt vagyok, örökre veletek. Érzelmeitek legmélyén a szelídség ereje, én leszek.